Mi tulajdonképpen nem bálozni, bulizni akartunk, vagy akarunk, hanem felhívni a figyelmet arra, hogy hát itt van egy olyan építkezés, ami a mi érdekeinket sérti. Lakossági fórumokat szerveztek azok, akik azt gondolták, hogy ez nem helyes, és akkor így állt össze a társaság, így kezdett el egy mag kialakulni. És amikor ez a mag összeállt, akkor derült ki, hogy hát mindenkinek olyan vágya volna, hogy csináljunk egyszer egy bált. Mindenki azt gondolta, hogy hát adná magát ez a Fás utca, hogy itt bálozzunk. Hogy ez egy jó alkalom arra, hogy összejöjjenek a hasonló értékrendet vallóak. Nem politikailag vagy világnézetileg, hanem abban, hogy fontosak a helyi értékek. Ez az átközösség. Tehát mindenki mindenkit ismer. Tehát kell nekem egy doboz gyufa, akkor átmegyek a szomszédba egy dobozifa, mondjuk hajna 3-kor. Nincs ilyen külön speciális feladatom. Csak a segítés, meg a jó érzés. Összekovácsolja egy picit a környék lakóit. Szerintem ettől egy picivel jobb lesz a hangulat, meg azért megismerik az emberek egymást, ez nagyon sokat jelent. A lakók jobban, hogy mondjam, szóval jobb a társaság, igen. Összeszoknak, meg jobban megismerik egymást a lakók. De a lényeg az, hogy itt különböző, nagyon különböző emberek próbálnak együttműködni, jól, rosszul, nehezebben, könnyebben. Itt azt hiszem mindenkinek az a fő missziója ebben a történetben, hogy valami mást akar, mint ami minket körülvesz, és ettől ez egy sziget itt. 30 éve itt lakunk, minden évben itt vagyunk. Én tanítok az artista iskolában. Ilyen egésznapos program van, a gyerekekkel játszunk, lufit hajtogatunk, ők meg a tanítványok, majd ilyen kis produkciót fognak előadni. Itt volt egy kis közértem 6 éven át, nagyon aranyos, kedves emberek vettek körül, tehát innentől kezdve úgy döntöttem, hogy én ebben részt szeretnék venni, és visszahívnak Pásztor Talhonya. Ezzel támogatom a Lék Egyesületet. Sokan adnak bele úgy adományt, hogy nem pénzbeli, hanem mondjuk az utcavégi hangosító stúdió ajándékba hozza a hangosítást, vagy a cukrászda ad egy csomó süteményt, meg egy nagy tortát, meg mások meg elhozzák a sátraikat. Eddig az volt a legnagyobb anyagi tétel a bálban, ami minden évben megvolt, hogy bérelni kellett az utcatáblákat. És az ideiglenes kereszttáblák egy napra kerültek eddig 50 ezer forintba. És idén édesapám kitalálta, hogy neki ebből elege van, és megcsinálta a hulladékanyagokból. Hordótetőből, meg a sarki címfestő rakta rá a jeleket. Meg valaki más meg összefúrta, meg ilyesmi, szóval, hogy az emberek igyekeznek olyasmit belerakni, ami nekik egyébként is van, vagy amihez értenek, és ezzel segítenek. És ezt nagyon fontos hangsúlyozni, hogy itt adomány van, nem pályáztunk, nem az önkormányzat adja, nem valamelyik párt állt mögöttünk azért, hogy az ő képviselőiket valamilyen módon segítsük. Tehát itt ez igazi grassroot, alulról jövő történet, olyan, amiből több kéne Magyarországon, csak hinni kellene benne. Nincsen több belőle! Csomó mindent együtt csinálunk, tehát most nem csak ezt, hanem például együtt vásárolunk bort egy borásztól. Együtt fizetjük elő az internetet. Már eddig többen vagyunk, mint tavaly. 3, 6, 9, 12, 13. Ez most szerencsétlen szám, de még többen ígérték, hogy hoznak, úgyhogy azt gondolom, hogy 15-20 körül várható a nevezőknek a száma. Ez egy sárga borot klekvár, és nem nagyon extra, csak annyi, hogy egy része meg van főzve karamellával, a másik része meg ilyen darabos. Teljesen sima natur idei szedelcsem, semmi tartósító. Gyere, anya! Mindenféle van, a szedertől egészen az Otello szőlőig, málna is van kettő, a Szilva vezet jelenleg. Nekem személyesen nincsen, édesanyám két lekvárjával indulok. Nagyon finomak voltak, mindegyik. Nehezen tudtam dönteni. A kedvencem volt az Otello. Nektek is ajánlom. Gyűlnek a szavazólapok. Nyertes, az 15 kg szilvát vihet haza. Őstermelőtől a legkülönlegesebb lekvárt, az külön díjazzuk. Itt most több száz ember nézne be az ablakunkon, hogyha ez elkészült volna. Ez így áll évek óta. Senki nem ad információt. Annyit tudunk, hogy a szomszédos házak elkezdtek beázni, mert hogy valószínűleg nem vezeti el a vizet rendesen ez a monstrum. Hát illetve beköltözött valaki a földszintre, meg az első emeletre. És azt gondoljuk, hogyha csak hőzöngünk, és petíciózzunk, és nem tudom, verjük az asztalt, az önmagában nem elég hiteles. Attól leszünk mi hitelesek, hogyha bulit csinálunk,
hogyha megünnepeljük a sarki cukrászdát, hogyha összejön a társaság valamilyen alkalomból. A létezésünk a kritika önmagában. Nem úgy, hogy akkor odállunk az önkormányzat elé, és menjen a francba, táblákkal ott állunk, hanem megpróbálunk olyan dolgot csinálni, amivel megmutatjuk, hogy igen, itt van egy olyan közösség, amit komolyan kéne venni, igen, itt van egy olyan érdekcsoport, akinek van véleménye, igen, ezt meg kéne hallgatni, igen, figyelembe kéne venni. Az utca mindenki él, és mindenki lefoglalhatja ugyanígy, mint mi tesszük. Ez csak összefogás meg akarat kérdése az egész.